fogadjátok a Sóder Klub színpadán Sipos Orsit! Hallottam ám, miket mondott rólam. Nekem is vannak történeteim Ádámról. Múltkor egy nagyon aranyos kis erdei házikóban voltunk nyaralni, nagyon cuki volt. Kinéztem az ablakon, és ott volt egy vadmacska. Mondom, én ezt megsimogatom. Elindultam, hogy megsimogassam, és azt mondja nekem, hogy ne simogasd meg, mert megharap, veszett leszel, és elbaszod vele a napomat. Mondom, ne aggódj, barátom, elbaszom én azt anélkül. Ma este szexelni akartál? Menjél szexelj a Schmidt Máriával. Egyébként én nem macskás vagyok, én nyuszis vagyok, én nyuszit tartottam, és képzeljétek el, hogy sokan nem tudják a nyuszikról, hogy nekik amúgy nem a répa a fő eleségük, hanem a széna, meg az töltő. Mindent megzabálnak ezek a kis szarosok, az égvilágon mindent. Egyszer az enyém megette a testápolómat. Mondom, úristen, ez meg fog halni, mit csináljak? Aztán rájöttem, hogy úgy is rajtuk tesztelték, úgyhogy nem lesz semmi baja. Ő egy ilyen mentett nyuszi volt egyébként, én őt örökbe fogadtam, és amikor válogattam, hogy milyen nyuszit szeretnék örökbe fogadni, akkor rájöttem, hogy pontosan ugyanolyan kritériumok alapján keresek nyuszit, mint ahogy 2 évvel ezelőtt pasit kerestem. Hogy így legyen oltott, legyen szép a szőrzete, legyen leválasztva az anyjáról, az ivartalanítást azt én intézem, az sima. Én nemrég lettem újra párkapcsolatban, egy darabig szingli voltam, és nem tudom, hölgyeim, de én észrevettem, hogy amint mi nők egyedül maradunk, nekünk azonnal be kell festenünk valamit. Valaminek a környezetünkön színt kell változtatnia. Én az első szakításom után vörösre festettem a hajam, a második után lilára a hálószobámat, ha most ez is átbasz, nekem kék lesz az arcom. Valószínűleg már egy kicsit szkeptikus vagyok egyébként, de amíg én szingli voltam, én valahogy mindig kifogtam ezeket az ilyen arrogáns, narcisztikus, mérgező férfiakat, tudjátok, akiknek így lelkileg kicsi a farkuk. És az a baj velük, hogy nagyon későn jössz rá, hogy ilyenek, amikor már túl késő. Úgyhogy én kifejlesztettem egy módszert arra, hogy így első ránézésre megmondjam egy férfiról, hogy az mérgező vagy sem, és ha ránézek egy férfira, és vonzódom hozzá, az bizony egy faszfej lesz. Tudjátok, akik ilyeneket mondanak randi után, hogy Orsi, nekem úgy tetszik, hogy te ilyen titokzatos vagy, hogy nem mondasz el mindent magadról. Elmondtam, te paraszt, csak nem figyeltél. Észrevettem azt is, hogy van egy hierarchiája annak, ahogy mi nők bemutatjuk a férfiainkat másoknak, és a hierarchia tetején van a férjem, utána van a vőlegényem, utána a fasz, aki még nem vett el, pedig már 30 vagyok. Ez röviden a párom. És utána van a pasim. És mi 2 éve vagyunk együtt Ádámmal, amiből elég nehéz volt az első 2 év, mert mi ez alatt a 2 év alatt 2-szer szakítottunk, és 3-szor jöttünk össze. Amikor a legutolsó szakításunknál azt kiabáltam neki, hogy remélem a következő kurváddal is úgy kibaszol, mint velem, akkor még nem tudtam, hogy magamról beszélek. De most már minden rendben van, köztünk jól vagyunk, plusz szerintem néha velünk nőkkel is van baj. Néha így megesik. Nem tudom, uraim, hogy veletek megtörtént-e már az, hogy megkérdeztétek a párotokat, hogy mi a baj, és azt mondta, hogy semmi. Volt, aki elhitte? Mert akkor egyem az uzádat, de nagyon nagy szarba vagy. Azért mondjuk, hogy semmi, mert még nincs ellenetek elég bizonyítékunk. De amint kimentek a szobából a semmi után, a következő történik. 2024. október 28. Azt mondta, hogy szeret, de előtte furát sohajtott. Találtam egy szőke hajszálat a vállán, valószínűleg az enyém, de sose lehet tudni. Mindenre figyelünk az égvilágon. Múltkor a legjobb barátnőm felhívott, hogy a pasiáról panaszkodjon, és azt mondta nekem, hogy
Nem emlékszem pontosan, mert részeg voltam, de azt hiszem bunkó volt velem. Biztos, ami biztos, megsértődök.